Zácsik Szandra a Ferencváros női kézilabda csapatának átlövője szülési szabadságról nyáron tért vissza, és kezdte meg az alapozást a következő szezonra. A kézilabdázó fokozatosan nyeri vissza régi formáját, azonban immár egy Hanna nevű ifjú hölgyé a főszerep, és minden más csak utána következhet. Csütörtök délután 18 óra. Az edzést követően a bölcsödébe vezet első útja a Ferencváros átlövőjének, Zácsik Szandrának, mégpedig a 7 hónapos Hannáért. Szandra férje, a Tatabánya férfi kézilabda csapatának játékosa, Szöllősi Szabolcs edzésen van, ezért érkezik ma az anyuka Marika nénihez a piciért. Ki van itt? Hát ki van itt? 2014 nyarán házasodott össze a két kézilabdázó, Hanna pedig ez év márciusában született meg. Nagyon nem szeret egy helybe ülni, folyamatosan mennem, mióta ő feltalálta azt, hogy ő tud mászni, vagy felállni, azóta minden pillanatban figyelni kell rá, mert ezt csinálja egész nap, izeg, mozog, és hát lerakom aludni, megyek vissza 2 perc múlva, áll a kis ágyba, és mosolyog rám állva, hogy hát anya, én aludni most bizony nem fogok. Szandránál és Szabolcsnál az egész családtervezés egy pontos terv alapján történt. Mi megbeszéltük, ugye Szabival elterveztük a dolgokat, hogy esküvő lesz, és megbeszéltük, hogy a Nász úton majd mi összehozzuk a Hannát, ami így sikerült szó szerint. Annak idején Szandi klubja vezetőségével egyeztetett a családtervezésről. Fél évvel az esküvője előtt közölte, hogy ugyan még van egy éve a szerződéséből, de ő most úgy érzi, hogy eljött az idő, hogy férjhez menete után egyben van, hogy szeretne lenni. Nem azt mondom, hogy felhőtlen örömmel dolgoztuk fel a hír, de mindenképpen tehát befogadtuk, meg elfogadtuk, és úgy átmondhatjuk azt, hogy nem szakadt meg a kapcsolat, mert újra itt van közöttünk, tehát egy éve eltelt úgy, hogy ő nem volt köztünk. Elek Gábor Hanna születése után egy hónappal telefonon érdeklődött Szandi hogyléte felől, emellett az orvos javaslatára és engedélyével a fiatal anyuka óvatosan elkezdhetett sportolni, kocogni. Majd 2 hónap elteltével nyáron nekifogott csapattársaival az alapozásnak. Július 13-án kezdtük talán az alapozást, és akkor belevágtam a munkába a többiekkel, ami nem volt egy jó ötlet, mert nekem a szervezetem nem állt erre készen. Úgy kezdtem én, hogy napi 2 edzéssel indítottam, ami természetesen a második nap már alig bírtam lépni, alig éltem. Hát egyszerűen annyira éreztem, hogy kimerült a szervezetem. Hanna se aludta végig az éjszakákat, nem tudtam kipihenni magam, úgyhogy kimerültem nagyon. Utána összeszedtem egy Achilles-gyulladást is, mert ugye az még hiányzott a boldogságomhoz, úgyhogy nem volt egyszerű a kezdés, de úgy gondolom, hogy most már kezdek visszarázódni. Hanna érkezése és az anyaság természetesen sok mindenben megváltoztatta a 25 éves átlövőt. Én azt gondolom, hogy minden olyan, ami pozitív irányba billenti ki őket ebből a taposomalomból, az feltétlenül jó, és ezt megerősíthetem a Szandinál is, hogy tehát egy sokkal felszabadultabb, boldogabb ember érkezett ide vissza, mint aki elment. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenképpen pozitív változás lett az élete. Nagyon-nagyon megváltoztam. Ezt mindenki mondta, hogy visszatértem, hogy nagyot változtam. Egy az, hogy sokkal komolyabban veszem a dolgokat, meg ezek az anyai ösztönök jönnek például edzésen is, hogy így a fiatalokat próbálom megvédeni a Gábor előtt. Volt is rá példa valamelyik nap, és Gábor megkérdezte, hogy mi vagy te a szóvívője. Mondom, nem, ez csak az anyai ösztön jön, hogy védem a fiatalokat. Az pedig hozzátartozik az igazsághoz, hogy nem csak Szandra változott meg, hanem Szabolcs is. Ő is nagyon-nagyon megváltozott, ezt főleg anyukája mondta. De az is olyan jó érzés, mikor egy meccs után, hogy lemegyünk a meccsre szurkolni apának, és egy meccs után magához tudja ölelni a kislányát, és az nekem is egy annyira megható érzés. Arra pedig, hogy fenekestül felfordul majd az életük, felkészültek, és élvezik ezt a családosdit. Eddig erről szólt az életünk, hogy elmentünk, edzettünk, ebédeltünk, edzettünk, hazajöttem, és olyan fáradt voltam, hogy tényleg most valami programot még jól tudtunk csinálni, de ritkaság volt. És ilyenkor hazajövök edzésről, nem vagyok fáradt, meglátom a kislányomat, játszunk, folyamatosan ide megyünk, oda megyünk, sétálunk, úgyhogy már alig várom, hogy játszótérre tudjam vinni, úgyhogy tényleg annyira feltölt, hogy az valami hihetetlen. Hazajövök edzésről, és valahogy elmúlik az a fáradtság.
Szandrának mindenki segít a családban, hogy maximálisan visszanyerje régi formáját és 100%-osan csapata hasznára legyen. Szabolcs, ha csak teheti, gyakran megy el Hannáért a bölcsödébe, és a nagymamák is igyekeznek levenni a terhet a fiatal anyuka válláról, akinek mind az életét, mind a játékát illetően van egy új célja. Sokkal motiváltabb vagyok, hiszen van egy kislányom, akinek bizonyítanom kell.